Sziasztok! Itt vagyok a Kockaland, éppen a kiállító terében, ahol most rakjuk össze az utolsó simítások vannak a különböző terepasztalokhoz. Nem fogok tudni most még megmutatni nektek mindent, pedig nagyon szeretnék, de kicsit körbevezetlek titeket, hogy mire számíthattok majd a szerdai nyitáskor, egy-két részletet azért megmutatok. Én ezzel a Space terepasztalon dolgozom már lassan 2 hete. Most kerültek be a ledek, ebből is csak néhány részletet megmutatok. A brutális Star Wars űrhajók sem maradhatnak ki, még rendezés alatt. Csak egy pici részletet mutatok még a Tatooine berendezésből is. A vitrinek egyenlőre még üresen, de ez hamarosan megváltozik, ahogy például láthatjuk ezt a City esetében is. Ahogy látjátok, srácok, még nagyon-nagyon sok minden hiányzik, de már szerdán lehet jönni.